Üdvözlet mindenkinek! Elérkeztünk Eurográd városának 5., egyben utolsó részéhez, amely alkalommal egészen a 10. szintig fogunk fölkapaszkodni. Amit itt most gyorsított verzióban láttok, az az, hogy az előző alkalommal mit sikerült építeni. Lehet látni, hogy egyre nagyobb lesz a város, és az előző alkalommal már sikerült megépíteni a vasútállomást is, valamint egy újabb összekötő híddal is gazdagodtunk. A mai alkalommal az lesz a feladatunk, hogy a vasútállomás környezetét kialakítsuk és előkészítsük Eurográdnak a belvárosát, ahova majd a magas toronyházak fognak jönni. Mivel pedig ettől a héttől kezdve már újra itthon vagyok, ezért a jövő héttől fogva visszatérünk újra a Flora tartalmakhoz, de hogyha tetszik nektek Eurográd videó, akkor kommenttel, lájkkal, illetve feliratkozással ezt jelezzétek, és akkor az is elképzelhető, hogy akár felváltva is fogjuk építeni ezt a két várost. Most akkor nézzük, hogyan alakítom ki a belvárost, illetve környezetét, valamint egy föld alatti villamost is megpróbálok létrehozni, több-kevesebb sikerrel. A hindoni vonat fog nekünk idejönni. Hogyan spónolódnak le a vonatok. Már itt, mintha látnék is egyet, 2, de többet nem. Ennyire gyorsan történt, hogy le is maradtam róla. Nem baj. Több is veszett Mohácsnál. És akkor ide tudnak majd kijönni a buszok is. Jó, a Station Service az még mehet. És ide építem majd akkor mindjárt a buszpályaudvart. Ezt a korábbiakban, aki nézte a Port Shadows tartalmakat, már mutattam, hogy hogyan lehet úgy megépíteni a buszállomást, hogy tulajdonképpen low budget módon valósuljon ez meg. Méghozzá úgy, hogy építünk egy ilyet, és használjuk ezeket a public transport line-okat. Tehát lehet ezt így is, általában én ezt így szeretem ilyen felesben építeni, sőt, hát itt aztán nagyon jól lehet akkor a paralel módot használni. Igazából csak a szöget kell megtartani, egyel mondjuk föl lehet venni, de úgy látom, hogy csak úgy lehet, hogy 1 vagy 2, és azt mondom, hogy mondjuk 113 és 67. És akkor viszont most már megpróbálom megtartani ezt a szöget, ezt a 113-at és 67-et. Ezt kikapcsoljuk, akkor mehet is. Mindjárt teszünk, ezért ugye rákattintok, hosszan megnyomom, és már meg is változtattam, és akkor még jöhet még egy ilyen treff. És akkor 1, 2, 3, 4, 5 darab busznak elegendő lesz. Természetesen ezeket a nagyon ronda dolgokat, ezeket itt levesszük, mert nem kellenek. Talán a buszok között lehet az átjárás, illetve itt egyetlen egyet meghagyunk, és itt is meghagyunk egyet. És hogy körülbelül akkor ide be lehet majd vezetni a buszokat is. Méghozzá talán, ha a buszokat nézem, akkor rögtön ezt a buszt ide föl tudjuk vezetni. És ide csak sign-t lehet, tehát nem lehet shelter. És akkor most már van buszkapcsolatunk is. Hadd nézzelek, mert ott viszont eléggé megkavarodik a dolog, de majd mindjárt meglátom. Tehát ez a B1-es, amiatt, mert még itt meg kell állnia, de ez így nem valid cicám. Ja, látom, az neki az ő baja, hogy itt meg itt
Így most már jó, és ide még kerülhet egy ilyen új buszmegálló is. Innentől kezdve van buszkapcsolatunk. Na, erre kíváncsi vagyok, hogy erre mennyire lesz kereslet, majd kiderül. Még egyébként azt is lehet, hogyha én ezt itt kikapom, akkor még ide is lehet majd. Hát próbáljuk meg. Egyelőre ugyan mit veszíthetünk. Kicsit túl sűrű itt a fás rész, ráadásul nem is egységes, úgyhogy most akkor csúnya leszek, kivágom a szép egészséges fákat, és ültetek a helyébe ilyen áldöreket. És akkor még mindig 4 buszt tud befogadni, és amennyiben majd még szükség lesz Intercity buszokra, még simán lehet akár egy nagy buszállomást is ide építeni, és akkor úgy már teljesen rendben leszünk. Ez egyelőre még a prérin van, de hát terveim szerint majd ez be fog épülni rendesen. Még azon gondolkodtam egyébként, hogy esetleg ide egy lehajtót, megnézem, hogy elfér-e normálisan, mert ez nem lenne baj, hogyha ide is kerülne egy ilyen lehajtó. Szerintem el fog férni itt mindenképpen. Itt már kicsikét neccesebb a dolog, de azért lesz. Nem baj, hogyha minél több lehajtó van egyébként az autópályára. Mondjuk akkor ez nekem azt jelenti, hogy amit terveztem, az már eddig is nehézségekbe ütközött volna. Ez a Stack Road-os felüljárós történet, úgyhogy akkor ezt nem fogjuk megvalósítani. Ezt itt így tudom megoldani. Közben csökken a népességünk, bár már így is 8500. De akkor innentől kezdve ezt itt is tudják használni, és akkor itt majd szerintem már egy teljes irodás, nagyméretű negyedet lehet majd kialakítani. A belvárosnak az a jellemzője, hogy sok olyan út van, amely széles, mert itt nagyobb forgalomra számítunk, úgyhogy akkor pontosan ezért most megpróbálnám ezt kimérni. Látom, hogy ez itt 178 fok. Az a 2 fok az nem annyira nagyon észrevehető, de azért akkor már legyen megcsinálva normálisan. 95, 73 és megint a lefele vezető is 96. 95 lett volna az igazi, de rendben van, jó, egyszer, és akkor itt kizónázzuk a dolgokat. Most egyelőre úgy gondolkodok erről, hogyha itt lesz a kastély, akkor majd itt lehet egy ilyen fajta megoldással élni, de lehet, hogy aztán lebontom, majd ez még kiderül úgyis. Itt, ha már ez megvan, akkor ezt, hogyha itt be tudjuk építeni, ez hoppá, akkor ez itt jobb lenne. Majd utána úgyis meglátjuk, hogy mit lehet ezzel kezdeni. De minden esetre egyelőre kapcsolódjon itt hiánytalanul, de ide mindenképpen valamilyen turista látványosságot akarok, és akkor itt rá lehet majd nézni a városra. Majd amennyire az addigra már kialakul. Megyünk itt tovább, itt még lehet ez 90 fokban, de majd itt el kéne menni a viadukt alatt, igen, pont elférünk, tök jó. És így, ez így már teljesen jó nekünk, és megyünk tovább, és majd itt lesz egy híd, de az még egyelőre nem lényeges. Most már ezt a segédvonalat meg lehet szüntetni,
És akkor jöhet a belváros úthálózatának kialakítása. Ezt még nem lehet megszüntetni, most lehet megszüntetni majd. Ez itt a stráda mellett fog elmenni, de igazából itt azért el fognak férni a különböző nagyobb irodák, létesítmények. Ugye a probléma az ezzel, hogy ez egyszerre külterület és belterület, tehát külterület volt, mert van itt buszgarázs, távvezeték, plusz még egy transformátorállomás is, és akkor majd ebből kell valami belterületet varázsolni, ami nem könnyű feladat. Itt viszont normálisan meg lehet építeni a szegélyt, na ez ritkaság, ezt ki is használom, mert már látom, hogy szegélyesen épül, isteni, ez azért, már ahol szegélyesen épül, de úgy nagyjából ez itt így jó lesz. És akkor itt már lehet is lenyesegetni a dolgokat, mert ez itt tuti szegélyes lesz. Nem kell Extended Road Upgrade-et se használni, itt majd azért, ha egyszer ide szemtelenkedek a modokkal szerintem, ami csak kényelmi funkció, mert meg lehetne ezt csinálni modok nélkül is, csak hogyha én itt most elkezdek ezzel bűvészkedni, akkor újabb fél óra megy el, tulajdonképpen a semmire. Tehát az meg szerintem annyira nagyon nem izgalmas senkinek se, hogyha én most itt még csak azért, hogy szegélyt csináljak modok nélkül, azért még itt töltünk pluszba még egy fél órát. Úgyhogy azt majd be fogom csalni moddal. Ez az Extended Road Upgrade az egy nagyon jó kényelmi funkciót adó mod. Belvárosban jellemzően nagy épületeket szokott az ember telepíteni, és ennek megfelelően a szélesebb utak is fognak érvényesülni. Lássuk akkor gyorsított verzióban a belvárosi infrastruktúra, vagyis az úthálózat kialakítását. Ez így már jó lesz, megfelelően sűrűen van beépítve. Annyit még azért megvárnék, ameddig ez szépen kirúgja magát, tehát akkor fogok majd én itt építkezni, hogyha már eljött a tavasz. Mert egyszerűen persze jó ez a tél, csak baromira nem látni semmit, vagy legalábbis kevés dolgot. Ide már jöhetnek kis összekötő utak is, talán így itt is. Csak annyira, hogy a zónát azt ne törjük szét lehetőleg. Itt tudnék, ez idáig még rendben is van, tehát ez tök jó, csak itt rögtön pont a töltés miatt el kéne gyorsan süllyedni. De úgy tűnik, hogy megy egyébként. Ez karaj. Ez nagyon jó így. Még úgy is, hogy nem teljesen kapcsolódik, de itt is kapcsolódik. Ez a hidacska, ez tulajdonképpen egy ilyen régi stílust idéz, de egyébként szerintem nem néz ki rosszul. Most már, amit tudunk, ugye a High Density Business, illetve a High Density Housing. Nézzük meg először is, például, hogy mennyien szállnak fel itt a B1-re, 11-en, az nem is olyan rossz, és 16-an várnak itt is. Van-e még olyan hely, ahova ki tudom terjeszteni a vasutat? Vagy csak úgy tudom, hogyha ezt visszakanyarintom, amit egyébként nem lehetetlen megcsinálni, mert igazából csak itt kell egy ilyen átkötést építeni. Paralel mód nélkül. Nézzük meg, nem baj, hogyha több vonat jön. Végeredményben ez így is működhet. Milford a következő célpont az Intercity vonatoknál. Milford. Van olyan teja is, nem? És akkor igen, ez itt jön át. Az egyiknek a színét azért megváltoztatom, hogy jól látszódjon, hogy nincsen megtekeredve. Jó, nincsen megtekeredve.
csak mondjuk a barna sinen nem feltétlenül barna színt kellett volna csinálni, de akkor csinálok egy ilyen bordósabbat. Itt egy vágányon megy, de az nem para. Ez csak egy nagyon pici rész. Tudjátok mit? Most besötétítek. Mert most olyanom van, hogy akkor úgyis alig lehet valamit látni. Úgyhogy... És akkor még egy picit besötétítünk, megnézzük, hogy a téli Eurográd az milyen sötétben. Amúgy már egész nagy a dolog. És akkor majd ide jöhetnek a High Density rezidentálok. De ezt majd azért még végig kell gondolni, hogy hogyan legyen. Az biztos, hogy én elkezdeném itt ezzel 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Mert hogy ennek jó a közlekedése, vannak a közelben üzletek, stb. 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 Aztán majd ez fokozatosan fog kialakulni, ilyenfajta high density business-t egyelőre ide még nem terveznék, továbbá meg kell várni, hogy 10. szintre fölverekedjük magunkat, hogy legyen majd itt rendesen iroda is. De higgyétek el, majd szép lesz a végeredmény, már az úthálózatból azért látszik, hogy ezt normálisan meg lehet majd csinálni, és így néz ki. Megint baromi sűrűn építettem a fákat, ugye ez az, amikor megnőnek, és akkor aztán lehet visszaszedegetni belőle, mert hogy túlságosan sűrű. Itt is. Ilyen iszonyat nagy erdő. És úgy állunk, hogy a 24.000 XP-ből van 7000-ünk. Hát akkor még azért kell ezen melókázni. Nézzük, mi a helyzet a tűzzel. 28%-os az átlagos tűz veszélye, úgyhogy akkor szerintem ide jöhet egy nagy tűzállomás, ennek mindenki örül, plusz 3000 XP, mindjárt közelebb vagyunk a következő szinthez. Picit már megint betüremkedik ez, de mindjárt megoldjuk. Hogy jó legyen. Ez elég hülyén néz ki, hogyha ferde az épület a talaj szempontjából. Ugye gondoljunk bele, hogy még a legplebeiusabb szovjet típusú lakótelep, mondjuk én magam is egy ilyen plebeius házban lakom, tehát a legegyszerűbb szovjet lakótelepnél is azért a tereprendezésre arra gondoltak, tehát akkor mi is tegyük ezt meg. Tök jó lenne egyébként, hogyha lenne a játékban egy ilyen, ami figyelmeztet, hogy ha nem rendeztél terepet. Mert hát azért az, hogyha normálisan fel tud feküdni a felszínre, az azért sokkal jobban tud kinézni, illetve az, ami reálisan néz ki. Most már egyébként, hogy sikerült ezt az úthálózatot kialakítani, abszolút megjött a kedvem is az építkezéshez. 3 darab, ilyen 6x4. Ez talán egy korábbi Flora részben mondtam már, hogy körülbelül, hogyha 3 egyforma épület van egymás mellett, az még jól néz ki, és nem monoton. Na jó, még a 4 is elmegy, de leginkább azért ez a 3-as szabályt szoktam megtartani. És úgy tűnik, hogy ide viszont a 4 darab fa az egyáltalán nem sok. És mivel ez szélesebb, akkor mehet 5 is. Jó, nyilván ez attól is függ, hogy mekkora lesz, ami kialakul a végén. Ide pedig valami park. Ezt én nagyon szerettem, ezt a skateparkot. Akkor azt csináljuk, hogy megtükközzük a dolgokat, és ide akár már jöhet egy felüljáró is. Ez most egyenes lesz. Ebből a felüljáróból ugye lépcsők hiányában elég sok mindent érdemes lehet kikísérletezni, hogy mi az, ami jól néz ki. Nyilván fog olyat is építeni az ember, ami kevésbé jól néz ki, de hát mindenből csak tanulni lehet. És mire kivilágosodik, addigra szerintem a télnek is vége lesz, ami azért lesz jó, mert akkor már nem csak a világosat fogjuk látni, hanem azt is, hogy hogyan néz ki a város tavasszal.
Szerintem ide is építek egy hidat. Lehet ez egy picit hosszabb? Hosszú gyalogos híd. Legyen, végülis mit veszíthetünk vele? Amire mindenképpen gondolni kell majd, hogy a villamosokkal mit szeretnénk kezdeni. Ugye azt mondtam, hogy Eurográd városában a villamos az külön pályán fog menni, úgyhogy ennek megfelelően majd itt fog jönni a mi kis villantyúnk, és azt találtam ki akkor, hogy itt le tudna jönni, és be tud csatlakozni ebbe a központi alagútba. És itt tulajdonképpen nem is látszik, hogy én itt mit műveltem. Hát ez majd a metróépítésnél okozhat gondokat, ott majd ezt mélyebben kell megtenni. Jó. Majd ez erre fog tudni jönni. És akkor mi a helyzet a másik oldallal? A másik oldalon akár mélyvezetésben is mehetne ez a dolog. Ugye korábbiakban már volt arról szó, hogy létezik ilyesmi, hogy föld alatti villamos. Most megpróbáljuk megint ezt reprodukálni, de már hosszabb úttal, és még a víz alatt is el lehet vezetni, hát ez tök jó. Aztán persze az egy dolog, hogy én ennek így örülök, de majd azért lesz ebből olyan sírás-rívás, hogy majd hogyan fogjuk tudni ezt így elvezetni, de most arra gondoltam, hogy az lehetséges, hogy majd valahol itt jövünk el, illetve hát nyilván az majd egy jó dolog lehet, hogy akár ez lehet itt átmenő is, akkor ugyanazt fogom használni, ugyanazt a módszert, ami már Port Shadowban bevált, hogy úgy lesz átmenő, hogy magas vezetésben. És akkor ebből a magas vezetésből kéne nekünk lejutni a mély vezetésbe. Ez tök izgi. De hát izgalmas dolog az ilyet megoldani. Ugye abban az esetben izgalmas, hogyha az ember meg is tudja oldani. Nem mindig tudja megoldani. De nézzünk csak ide. Ez így. Kicsit olyan, mintha hullámvasút lenne, de működik. Csak nekem még ez a nagyon hosszú rámpa nem tetszik, de majd befásítom. Hát ezzel most már nem tudok mit kezdeni. Az is jó, hogy ez így működik, és akkor majd itt jöhet a 2-es villamos. A megállókat meg fogom építeni, az egészen biztos, mert az simán megépülhet, és a felvezetést is meg fogom építeni. Így és itt lesz a főpályaudvarnál egy megálló. Aztán biztos, hogy itt is kell, hogy legyen majd egy megálló. Ugye a rámpára nem nagyon lenne egészséges, hogyha rátenném, de hát akár még itt is, csak ugye az a baj, hogy mindegyiknél visszafogó váltót épít, tehát ez ebből a szempontból nem szerencsés. És akkor itt kezdődött a káváriám, gyerekek, amikor megpróbáltam a föld alatti megállókat bekötni a gyalogutakhoz, egészen egyszerűen, annak ellenére, hogy egyszer már ezt Port Shadowban sikeresen alkalmaztam, itt nem engedte, akárhogyan is próbálkoztam, ráadásul nagyon nehéz volt látni is azt, hogy hogyan kapcsolódik a föld alatt a gyalogutakhoz, úgyhogy erre majd egy más megoldást fogok kitalálni. A megállók már megépültek, lehet, hogy majd modokat próbálok telepíteni, amennyiben vannak ilyenek, de mindenképpen szeretném, hogyha lenne egy átmenő föld alatti villamosunk a jövőben. Ez majd úgyis még a jövő zenéje, de majd valahogy így fog kialakulni előbb-utóbb. És közben ma megint este lett, kilőjük az estikét, mert most már úgyis májusban már jön a tavasz. Tessék, slőmvilágosság. Mondjuk elég vakító ez a világosság, de hát az igazság az, hogy én választottam. Na, most már építkezzünk is egy kicsit, mert már szerintem epedve várják. Ne legyen már itt ilyen magányos ez a torony. Picit arrébb építkezek. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4.
1, 2, 3, 4, 5. Ez 5x5 volt, ez meg 5x4-es, jó, akkor másfajta lesz mindenképpen. Már elkezdett ez is jönni, jó, akkor jöhet. Ez is kísérletképpen akkor megpróbálkozunk vele, hogy ide az állomás mellé rakok, de nem így akartam, ezt nagyon nem így akartam, de mindegy, most már maradjon így. Mert lehet, hogy nem is nagyon épülne be a dolog. És itt a tavasz. Dagad a büszkeségünk is. Mixed housing. Mindjárt elérjük a signature buildinget a mixed housinggal. Ide még majd egy park esetleg bekerülhet. Egy ilyen. Lehessen izmosodni. Hogy ezt nézzétek meg, hogy ezt most így megépíti. Hát hogy néz ez ki? Nem áll. Itt mondjuk a városházára, amit ilyen jó magaslatra raktam, egy ilyen felvezető szakasz, az mondjuk nem ártana. Így is nagyon a levegőbe lóg, szerencsétlen. Igen, ugye ez is, hogy itt nincsen neki egy pillére. Tök jó, hogy ezt így megtervezték, de még nincsen pillér. Jó, ezt viszont már itt a szokásos módon le lehet vezetni. Ne tapadjál hozzá, köszike. A befásítom nem lesz rossz, de szerintem így általánosan befásítjuk nem lesz rossz. Ez egy általános érvényes mondás. Körülbelül az, amikor munkajogot tanít az ember, és akkor mi a Jolly Joker mondat? A munkatörvénykönyve szerint. A munkatörvénykönyve azt mondja, akkor az úgy jó lesz. És hát még ide valami. Még ez simán elfér, és akkor lesz egy kapcsolat a városházával is. Meg még egy, már oda is építette a visszafogóváltót, amit nem feltétlen kellett volna. Kérdés, hogy megépítsem-e ezt a második dolgot, de szerintem megépítem. Funk, by contrast, is an entirely modern conceit, and you'll find none of that here. Funk, as they say, és majd most mindjárt beleugrik a majom a vízbe, hogy fogják-e használni. Itt elvileg meg is tud fordulni. De leveszem a minimumra. Ott rögtön vágányt is vált. Jaj. Lesz kavarodás. Ezt már most látom, hogy lesz kavarodás. Jó. Kísérleti villamos következik. Levesszük a minimumra. Egy darab, majd fokozatosan engedjük rá a ketteset. Sötétzöld a vonal, és akkor lehet kijönni a lyukból. Na mindjárt meglátjuk, hogy szállnak-e föl egyáltalán. Akkor derül ki, hogy jól építettem-e meg a kapcsolatot, vagy sem. Hát ez egyelőre nem túl bíztató. Fenedje meg, mondjuk a boardingot azt kijelözte, de azt, hogy fel akarnának szállni, azt nem. Ennek nagyon-nagyon nem örülök. Jó, mindjárt megnézzük. Akkor ezt a dolgot, mert lehet, hogy akkor ezt helyre kell rakni. Jobban. Ugye, hogyha itt mennének le, akkor működne ez jól. Na, közben ez milyen szépen kialakult. Illetve, ha itt mennének le. Jó, akkor a kísérletezés, még folytatom. Bár 1%-os kihasználtságot már regisztráltunk, ketten már utaztak vele, hogy leveszem a jegyárat. Tudok, mit legyen ingyér. Na jó, nem legyen mondjuk $4 vagy 4 euró. Ide meg a sétáló utcába megpróbálom ezt bekötni. Ezt rögtön el is kezdik használni.
Na most az a kérdés, hogy lefele mentek, menjetek lefele, mert akkor jó meg van építve a kapcsolat, és nem mennek lefele, akkor itt most megint szívni fogunk. Ezt lehet, hogy majd akkor csak modokkal fogjuk tudni megoldani, már hogyha egyszer terveznek majd olyan modot. Nem, amíg erre nem mennek, addig tulajdonképpen ez teljesen fölösleges. Jó, hát meghagyom egyelőre a villamos, tehát nem erről van szó, közben ez itt le is robbant, de addig, amíg nem tudok normális lépcsőt építeni, mondom, ez tényleg ennyi lenne, egy lépcső, puff le, és most nem mondjuk már, hogy ördöngösség a föld alatti villamos, hát a német városok tele vannak velük, Ausztriában, ugye az osztrákoknál Linzben található föld alatti villamos, de gyakorlatilag majdnem mindenhol. Jó, akkor hello, most mérges vagyok rád. De majd nézek modokat, hogy mivel lehet ezt megoldani, mert amúgy baromi jó lenne, hogyha tényleg lenne egy közvetlen kapcsolata. Jó kis masszívak ezek az épületek. Jöhet ide iroda is. Ez be is fog épülni. Jó. Mi a helyzet a bűnözéssel? Azzal eléggé jól el vagyunk, akkor azt nem nézem, viszont most már lehet, hogy egy kórházat azt ki kéne oldani, illetve építeni kéne, mert ha lehet, igen, pont annyi development pointunk még van, és valahova egy városi kórházat, azt föl lehetne húzni. Általában mondjuk a városi kórház az akkor jó, hogyha közel van az autópályához, legalábbis a valóságban. Szerintem ide. Ez teljesen jó lesz. És akkor most már csak 7000-re vagyunk a következő szinttől. Ez is itt leromlott, úgy tűnik, ja. Épülje vissza. Épülje visszafele. És akkor a posta. Posta. Az új részen abszolút nincsen posta. Ide akkor rakunk is egy-két postaládát, meg egy-két taxiállomást is lehetne. Net lefedettség sincsen. Beteszem ide. Legyen legalább valami. És akkor így. Ez jobb lesz, érdekes módon még itt is érzékelik. Elnevezzük ezt az új területet. Hát mivel mi vagyunk az Eurográd, ezért akkor ez itt lesz a Centralgrád. Sőt, akkor már így. Centralgrád. Egyre több gyermek jár iskolába, de szerintem ezek nem csak a mieink, hanem még jöttek. Nem baj, akár így, akár úgy lehet építeni akkor ezeket a toldalék épületeket, és szerintem az már majd csak a következő rész lesz, amikor én ezt innét kisöpröm. Van-e valamiből hiányunk? Alapanyagokból nincsen, feldolgozott termékekből van. Nyilván azért, mert hogy a gyárnegyed nem eléggé kiépült. Na de majd most. Például ide, meg ide. Ez miért is nem épült be? Az
Azt nem tudom. Ez tök érdekes, hogy ide nem akart, de beépült, csak valahogy mégis valamit ott szórakozott, na mindegy, most már jó van ez így is. Igen, és majd ide jöhet egy híd. Előbb vagy utóbb. Please exercise caution if you must drive and try to stay off the streets until conditions improve. This has been a local public service announcement. You're listening to Second Moon. Ez az új rész pedig, mivel itt elég sok iskola található, ezért akkor a Dale az nekem tetszik, de akkor ez legyen Oxford-Dale. Sőt, nem, legyen Eton-Dale, mert Etonben is elég sok iskola található. Nem csak Oxfordba, Eton-Dale. Még ide beépítkezek. Nagyon közel vagyunk már a Signature Buildinghez, ami a Mixed Residentálokat illeti. Szerintem így el is fogjuk érni, csak még kigondolom, hova lehet még Mixed Residentált. Igazából például ide is. És itt is van ez az Epicurean Garden. Ez gyakorlatilag egy olyan luxus épület, amely egyben egy előkelő éttermet is magába foglal. Jól hangzik. És ide pont szembe jöhet. Ez még jól is néz ki. Ezt egy picit itt megnagyobbítom. Így. És ide majd jöhet még valami, vagy korzó, vagy majd még nem tudom. Majd még úgy is kialakul. Hú, itt nagyon-nagyon nagy igény van a high density-kre. Akkor bátorkodom fölhúzni még egyet. És itt még egyet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 3, 4, 5, 6. Ez a lehető legnagyobb, de nem épült be egybe, hanem kettőbe. Jó, úgyis jó egyébként. Nem lesz ebből probléma. Nem csinálok ebből gondot. Na nézzük. Tudunk itt kezdeni. Ez így nem rossz, hogyha egyforma nagyságúak. Ez mennyi volt? 102. Mármint 102-be került. Szerintem ez így. Így. Jó. Igen, na ez már itt határeset. Abból a szempontból, hogy a zsúfoltság szempontjából, úgyhogy ilyenkor már azt szoktam, hogy ezt itt leszedem. És vagy valami nagyon egyszerű épül ide, vagy inkább valami parkot teszek be. Akár egy small park, akár egy small plaza, de a plaza az nem fog ide férni. Még kevésbé, úgyhogy mondjuk egy ilyen small park azt jó van. Csak az a lényeg, hogy ne az legyen, hogy megfojtják egymást az épületek, mert az csúnya. És itt pedig, ugye minél nagyobb az épület, annál nagyobb térközt érdemes hagyni az egyes épületek között. Meg különben tényleg szabályosan megfojtják egymást. Egy, kettő, három, és ide jöhet majd a következő. Én vagyok a fanyűvő. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4. Hát
épült, jó. 2 ilyen épület fog beépülni, de legalább végigér. Jó? És ez így fokozatosan ki fog alakulni. Megjegyzem, mondjuk a High Density rezidentálokkal kapcsolatosan én egy kicsit szebbre számítottam az európai stílussal, de nem baj, mert ezt egyébként, hoppá, azt ott LB, de most már jó, lehet keverni. Tehát nem csak High Density rezidentált kell, hogy lerakjunk, hanem lehet itt Medium, High, és így tovább. Tehát ezeket itt mind keveredhetnek. Talán csak a Low Density rezidentál, ami nem illeszkedik ide. És a High Density rezidentálok között pedig érdemes egyfajta távolságot tartani. Ide pedig jöhetnek simán az üzletek, hiszen itt erre bőségesen lesz kereslet. Ide pedig egy kis játszótér. Úgyhogy ez majd nyilván fokozatosan fog kialakulni. Kacsa anyám, hogy mennyi izé van már itt. Parkolóautó, úgyhogy akkor egy parkolóház is kelleni fog. Talán egy nagy parkolóház is elfér. Most csak az a probléma, hogy itt hely neki nincsen. Úgyhogy akkor elindítjuk egy ilyen large parking lottal valahol. Igen, itt majdnem. Az csak a majdnem kategória, nem baj. Akkor legyen az, hogy 2 medium. Ide be tudnak parkolni, akik szeretnének. Nem, talán ez a 2 medium, ez túlzás. 1 medium. És különösen azért túlzás, mert egyébként itt. Hát ez a zöld szín, ez önmagáért beszél. És még egy low rentet is beteszek, csak azért is. Mert itt már elég sokan vannak, így alapból is. De kell valahova egy parkolóház, lehet, hogy majd a vasútállomás másik felére. 2000 XP, és elérjük a 10-es szintet. Ide jöhet az út, ide pedig a Medium Density Residentál. Hogy állunk signature buildingekből? Itt az Old Factory Candace az már nem rosszul áll, ez a dolog. És ez a Vertigo Square, már ez is látható közelségben van. Jó, akkor ezt most érjük el. Még. Ehhez ugye nem kell más tenni, mint hogy sok-sok medium rezidentált. Na itt kérem szépen. Összeütközött 3 kocsi, 2 megsérült, 1 pedig ki is gyulladt. Valószínű, hogy egy harmadik buszvonal az elkerülhetetlen lesz, de igazából most már, mivel itt van az egyetem, ezért idáig tud jönni, sőt akár meg is tudja kerülni az egyetemet. Jó, akkor csináljuk még meg ezt a harmadik buszvonalat. És az lenne a lényege, hogy akkor ide jönne be mindkét irányból, és itt menne végig ezen a főúton. Na, erre aztán biztos, hogy lesz kereslet. Azt nem szeretem, hogy egyébként ezt előre kell meghúzni, de ezt már szerintem mondtam. Ez nem a kedvencem. Jó. Create a new line. Why? Ja. Ó. Aha. Akkor ez így nem lesz jó. De hát miért nem tudsz rámenni a sétáló utcára? Kérdem én.
Miért az olyan nagyon nagy probléma? De úgy tűnik, hogy most nem engedi, hogy rámenjen. Meg talán nem is tenném rá a sétáló utcára ezt a buszt. Akkor mást fogunk csinálni, de van egy jobb ötletem. Minimális áldozatok árán. És ráadásul buszkapcsolattal is gazdagodhattok, úgyhogy nem is kell ezt ragozgatni. Tovább, jó lesz ez nektek. Örök élet, ingyen sör. Úgy is van. 1, 2. Nem így, hanem akkor így. Meg így. Kimegy egészen az egyetemig, és akkor így fog visszajönni, és majd utána még a maradékot azt rendesen megoldom. Ezért utálom, hogy előre kell kijelölni a busz megállókat, tök hülyeség. Van előnye is, de inkább hátránya, mint előnye. B3. És úgy látom, hogy egyébként eléggé szépen használják a vonalakat. Akkor ez lehet, hogy inkább ilyen buszos, mint villamosos város lesz. Ide E2 nem kell. Ide viszont ezek kellenek. Közben már pöröghettek. Ez így okés, és hát igazából ugye itt azért ez eléggé egy nagy kört ír le, de most nagyon ezzel nem tudok mit csinálni. Egyelőre így lesz. Így marad. Annyi, hogy itt még beférhet egy. Itt az Eatonnek a szélén egy darab. Jó, és akkor a B3-as lényegében kapcsolatot teremt az egyetemmel. Ami nem kevés ember, mert 791 ember az, aki tud majd itt közlekedni. Hát az egy nagy fájdalmam, hogy ez a villamos, ez még ilyen gatya, de majd valahogy ezt is megoldjuk. Mondom, hogy ha más nem, akkor modokkal. Jobb ötletem nincsen, de amúgy egészen kezd csecse lenni ez a város. Még ide is jöhet. Ezek ilyen kis beach properties házak. Épüljenek tovább, és egyébként szerintem még mehetnek. Van is rá igény bőven, azt nem lehet mondani, hogy nincs. Úgyhogy most már itt az utolsó méterek, a 10. szint felé. Akkor lehet, hogy inkább itt a 2 medium density-t választom, az jobban fekszik nekem most. És akkor majd ide jön egy high density. Szépen tessék ott uralkodni a területen. Jaj, ez már le is robbant, mi történt? Magas volt a bűnözés? Na szívem, akkor ez viszont azt jelenti, hogy lehet, hogy kellene fog itt még egy. Igen, mert 12-t vesznek igénybe, akkor kaptok ide egy rendőrséget. Ide. És ezzel nagyjából szinte el is fogjuk érni a szintlépéshez szükségeset. Tulajdonképpen. Úgyhogy ne legyen baj a magas bűnözéssel, jó? Kis small city, kis nagyváros, 10. szint, 2.500.000 pénz, 10 darab development point és 15 új terület oldható ki, és emellett pedig megjelenik mi a legfontosabb ezek közül, a nagy népsűrűségű irodaház, vagyis a felkőkarcoló. Rendben van, akkor én ezzel megköszönöm a szíves figyelmeteket, köszönöm, hogy itt voltatok, köszönöm, aki nézte a mai Twitch adást, mindenkinek kellemes, szép
hetet kívánok! A jövő héttől kezdve pedig az Economy 2.0, illetve a Detailers patch-el felvértezve tér vissza a rendes hétfői tartalmak közé a City Skylines 2-ben Flora városa. Az Eurográdot pedig a Twitch-en fogjuk folytatni, nagy valószínűséggel augusztus elejétől, közepétől fogva. Mindenkinek köszönöm szépen a figyelmet, jövő hétfőtől jövök újra a Flórával. Sziasztok!